Üdvözlök minden okos otthon érdeklődőt! József vagyok, a Nektív rendszer virtuális szakmai előadója. Kifejezetten szakembereknek szóló anyagainkat fogom ismertetni. Ezek az anyagok a sokszor ismétlődő technikai részletekről és megoldásaikról fognak szólni. Kicsit részletesebben beszélek az általunk használt hagyományos, vezetékes és modernebb buszos, vagy éppen rádiófrekvenciás megoldásokról. Kezdjük az alapokkal. Cégünk több mint 3 évtizede épít okos otthon megoldásokat. Ezekkel kapcsolatban számos terepi tapasztalattal gazdagodtunk mi magunk is. A megszerzett tudás egy részét igyekeztünk a Wikipédia oldalakra is feltenni, megosztani. Az oldal hivatkozása itt látható. Azonban ez a platform nem feltétlenül alkalmas olyan anyagok ismertetésére, amit a mesterséges intelligencia alapú oktatócsomagjaink révén igyekszünk önöknek megmutatni. Első, szakmai anyagunkban a villanyszerelés alapjai érintésével beszélünk kicsit a hagyományos, vezetékes rendszerekről. Egy alapvilágítási áramkör felépítése a következő. Áramforrás. Szigetelt vezeték. Kapcsoló. Fényforrás. Ha a kapcsoló zárja a kört, akkor az áramkörben folyó elektronok áthaladnak a fogyasztón, ami ennek hatására világítani kezd. Ha megszakítjuk a kört, a fény kialszik. Ugyanennek a fogyasztónak a kapcsolása több helyről már bonyolultabban működik. Áramforrás. Szigetelt vezeték. Alternatív vagy váltókapcsolók, keresztkapcsolók. Fényforrás. Itt a kapcsolók között úgynevezett játszószálak váltják a fázisvezetőt hol az egyik, hol a másik ágra. Attól függően, hogy éppen melyik kapcsolót váltottuk ellenkező állapotra. Ebben a megoldásban már nincs a kapcsolóknak fixbe, illetve kikapcsolt állapota. Bármelyik pozíciójuk lehet a ki- vagy a bekapcsolt állás. Ez csak és kizárólag a fényforrás jelzi vissza, a kapcsoló állapota nem. Ezt a feladatot más módon is meg lehet oldani. Ebben az esetben már nem kapcsolókat, hanem nyomógombokat kell beépíteni. A nyomógombokat elegendő párhuzamosan bekötni, de szükséges egy impulzusrelét beépíteni, ami a tényleges kapcsolást végzi. A nyomógombokkal itt már csak távvezérlés történik. Eddig láthattuk, hogyan lehet egy világítási áramkört kapcsolókkal, alternatív és keresztkapcsolókkal, valamint nyomógombokkal és impulzusrelével működtetni. Az okos otthonok vezérléseinek is ugyanezeket a feladatokat kell ellátniuk, csak más, korszerűbb, rugalmasabb módszerekkel. Ilyen megoldásokat, technológiákat fogunk a következő videóanyagunkban ismertetni.